Így vagytok párba? Én nem, így, érdelmi háromszög. Szerelmi háromszög. Ennyi, és most inkább ugrasz egy tannevet. Igen. Mi lesz a legfontosabb dolgod, Zsolt? Mosolyogni? Mosolyogni. Hát ennyi, ezt megbeszéltük, már elfelejtetted, mert Zsolt minden úgy lesz, ahogy te szeretnéd. Nem és ahogy én akarom. Hát ennyi. Oké, ajándék vagy büntetés az ugrás? Ajándék. Ki mérte rád ezt a csapást? Én magamra. Saját magadra. Hát teljesen elment az eszed. Nem ja, gondolom. Barátnőd? Igen. Szoktatok csókolózni? Szoktunk, persze. Hát akkor csináljátok egy hasonló cselekedetet. Oké, elég. Na jó. Akkor Balázs, csapjunk bele. Ti is csókolóztak, vagy? Nem publikus. Nem. Ez mehet majd a levegőbe is. Lassan és kiugrunk egy gépből. Mit érzek ilyenkor? Hát még egy koncert. Hát ennyi. The number of the beast. És felkészültél? Igen, kész vagyok. Zsolt felkészült arra, amire nem lehet felkészülni. Hát ennyi. Csapjál bele, Zsolt. Igen.
baszkikám! A kurva életben! Hogy tetszett? Mondja azt mondja, hogy ez földön túli volt. Tetszett? Tetszett neki, gratulálok! Rock and roll! Ha jó már mondasz meg. Ami most jön, ez a rock and roll Zsolti. Jobb oldalt, egyszer meg vagy, és balra nézzél a kamerát. Push me up against the wall. Young tuck girl in a push-up bra. I'm falling all over myself to lift your heart and taste your heel. 'Cause with the birds and shed it's a lonely view. And with the birds and shed it's a lonely view. And with the birds and shed it's a lonely view. In a bathroom stall, a southern girl with a skylit draw. I wave goodbye to Ma and Pa, 'cause with the birds of shed, with the birds of shed, it's a lonely view. And with the birds of shed, it's a lonely view. Soft spoken with a broken jaw, step outside but not to brawl. And autumn sweet with call to fall, I'll make it to the moon if I have to crawl in. With the birds and shed it's a lonely view. And with the birds and shed it's a lonely view. And with the birds and shed it's a lonely view. That I wish you saw, sock cap, Mr. Know-It-All. Close your eyes and I'll kiss you, 'cause with the birds of shed, with the birds of shed, it's a lonely view. And with the birds of shed, it's a lonely view. And with the birds of shed, it's a lonely view. Azt a kurva. Ez életem legfaszább élménye volt eddig. Egy földön túli élmény volt? Nem kicsit. Egy testen kívüli. Hú, és köszönjük az... ezt a Tandem Team Pont Én urat. köszönöm. Ura, másik kézzel. Nagyon király voltál. Ez az! Rock and roll! Ez az!